Itt vagyok. Old le sarmidat a lábadról, mert szent az a föld, amelyen állsz. Ki vagy? Vagyok, aki vagyok. Ezt nem értem. Atyáid istene vagyok. Ábrahám, Izsák és Jákob istene. Téged is anyád szült, Jóheved! A testvérünk vagy! Mi a szándékod velem? Láttam a népem nyomorúságát Egyiptomban, és hallottam jajszavát. Elég legyen! Hagyd békén az öreg embert! Alászállok, hogy megszabadítsam őket, és elvezessem az ígéret földjére, a tejjel, mézzel folyó Kánaánba. A fáraóhoz pedig elküldelek téged. Engem? Hogy vezethetném a népet? Nem hisznek nekem, nem is hallgatnak rám. Megtanítlak rá, mit kell mondanod. Engedd el a népemet! Az ellenségük voltam. Egyiptom hercege, annak a fia, aki lemészárolta a gyermekeiket. Tehát rossz hírnököt választottál. Hogyan szólhatnék éppen én hozzájuk? Ki adott nektek nyelvet? Ki teremtette a siketet, a némát, a látót és a vakot? Ugye én? Eredj hát! Mózes, veled leszek, amikor Egyiptom királyához mész, de a fáraó nem hallgat rád. Akkor majd kinyújtom kezem, és lesújtok Egyiptomra hatalmas csodáimmal. Vedd kezedbe a botot, Mózes. Ezzel fogod te véghez vinni a csodáimat.